Na sziasztok, egy új YouTube videóval jelentkezem. Ennek a Moose Breakernek szeretnék segíteni ezzel a videóval, mert az a nem a játéknak, amit még pedig a Moose Breaker készített, hogy jelent, nézzétek, én már ezeket mindképp beálltam, amúgy Puskás Ferenccel vagyok, és ezt nézzétek, hogy a Blade 3 góllal lehet nyerni, de nézzétek, hogy mit kell csinálni. Ugye egy ilyen nagy big ball-lal már ki kell joggatni a falakat ahhoz, hogy gólt tudj. Bocsánat, egy kicsit akadozik, de egyszerűen a gól neki most tök egy kisebb a kapuja, mint nekem, de magas, jól szúr bele. Na de én hozzáadtam valamire. Így nem tudnak nekem gólt rúgni, vagy mégis jaj, de! Már egyelőre 0-0. De megint védésemmel, hogyha nyernék. Egyszerűen ez a játék nekem annyira megfogta az ikletemet, csak vagy az egyik kézen a kamerát tartom, a másikkal pedig a játszok. De amúgy... Jaj, de jó, hogy megvédett engem a fal. És majdnem gól. És természetesen megint neki kicsi a kapuja, de nem érdekes. Mert mi kemények vagyunk. Jaj, jó. Segít nekünk a fal. Csak a másik kezemben, mert... Na és most itt van a góllögási lehetőség. Gól! Nézd, a puszást ezt így írják, aztán puszást így írják, és ugye a Bobby Shearer ellen játszok. De amúgy... Ja, volt még olyan is, amikor 30 gólt kellett rúgni egy meccsen, az jó volt azért semmi, de ennyi szint volt mondjuk, mert volt egy ilyen nagy ajándék fölakasztva a tetejére, egy föltetőre, és
akkor nagyon sokszor kellett, hogy 2 óra anyag volt benne kb. Úgy 45 labda. De azonban nem ki tudtam rakni a 30 gólt, csak egyetlen egy gól kellett akkor, de azt megszereztem utána. Azt hiszem a meccs végeredménye valamilyen 14-30 volt, de hát nem megkérdezni, légy szíves, hogyha már a videóimat nézitek, akkor kommenteket is írjatok alá, meg osztásokat is légy szíves, de nem akarok követelődző lenni, de légy szíves, ha szeretnék kérni, de és pontosan azt találom el. Na nézzük, hát ugye ez a challenge játék, hoppá! Hát ez annyira nekem nem tetszik ez a 1-1. Meg ugye ez nem is olyan, mint a másik sporthelyzet, mert ugye azoknak a levegőben indul a játékosoknak az útja, a világ. Na. Ez a Deadball, ez tisztán azért Deadballnak nagyon halálós színke, halálos színe van. Azért hívják Deadballnak. Szeretnék fúskásra egy kicsit kimenek. Körülbelül talán. Kettővel sírelnek. Na, szóval ez a szint nehéz, de azért már igazi profi játékos, mert nem nagyon tudok akadályt. Már megint ugyanabban a szituációban keveredtem, mint olyanok. És már megint gólt kaptam. Nyert sírral. Utána nem buktam, de nézd. Várjatok. Na, várjunk, akkor próbálom még egyszer. Ugye már, ez nagyon nehéz ez a szint, de mint az előbb mondtam, profiknak már nem olyan jelenthet volt. Hát... Jaj. Írd. Ugye Puskás Ferenc szerintem elég nem megtiszteltetés, hogy azért Moose Breaker egy egyszerűen fantasztikus játékba beraktak Puskás Ferencet. Szóval... Vajon, egy jó van. Kezdek eljárni. Ugye ha ezt itt megcsinálom, akkor megmutatom nektek a következő szintet. Amúgy... Ott a labda.
Ez a videó, ez egy ilyen kis rövid videó lesz, de ígérem, hogy rakok fel hosszabbat is, csak most ezt szeretném volna mutatni, ezt a játékot, mert ezek nagyon elkapta a tetszésemet, és remélem nektek is elfogja, de jaj ne, segíts Puskás! Yes. Ó, Ronaldo is. Az a baj, hogy mindig miniatűr vagyok. Arcába robbant a bomba. Gól! Lesz nekem Bobby sírra. Most elkattintottam erről a játékról, mert nagyon fontosabbat így be akartam mutatni, aminek a neve Ultimate Football Manager. Menedzsment. Majd 2013-2014. Szóval ez egy nagyon jó játék, nekem például a kedvenceim közé tartozik. Ez ugye ez megszokásos csábogítom mindiget. New game. Ugye a rendszeresen játszik a Mouse Breaker-rel, az ki kell próbálni, aki nem annyira játszik a Mouse Breaker-rel, nem muszáj kipróbálni a játékot. Én mondjuk a kedvenc csapatommal leszek, például a Real Madriddal. Szóval én nekem a kedvenc csapatom a Real Madrid. Na de ennek gyorsan, de neki is esek ennek a milliónak transfer, ugye itt nekem például csak akkor szokott elkezdődni, hogyha igazolok játékost, azt se tudom ki ez az inlayer, akkor leigazol, nem tudom. Nagyon kevés pénzt fogtam illerért, de az szép felállást elfogadna.
beállok oda. Hát valamit, nem tudom, hogy elég nyomom. Nem adom. Eladom őt is. Ugye ez még csak a második igaz, nem azért kezdem ott igazolás miatt, hanem mert ilyen van. Várjátok egy picit. No. Itt vagyok. Segítsetek. Majd kommentben írjátok meg, kit igazoljak le a Moosbury ebben a játékban. Próbálj már leigazolni Zilt. Zilt. Zilt leigazolni. Próbáljam meg. Ibrahimovic-t vagy Cavani-t. Ti döntöttök. Kommentben várom. Ti döntötök. Kommentben várom az írásokat. Majd légy szíves írjatok a videóim alá. Kommentbe kell majd elküldjetek, hogy kit igazoljak le. Özil, Ibrahimovic vagy Edinson Cavani. Béke.